Ez itt a Kollabor, ahol feltörekvő influencereket hozunk össze a legnagyobb márkákkal, és megmutatjuk, mi van a hashtag reklám mögött. Minden adásban új márka és 6 új kreátor érkezik, de mindig csak egy nyertes lehet. A tét egy 1 millió forintos márka együttműködés, ami tényleg megvalósul. A márkát a döntésben Viszperton, Kőnig Anna, Szirmai Gergő és Hadacs Bálint segíti. Az első adásban a Telekom kollaborációjáért kezdte meg a versenyt 6 feltörekvő kreátor. 2 óra alatt mintavideót kellett készíteniük, míg a márkát képviselő Szabányi Enikő és a segítői első benyomást szereztek róluk. Ezek alapján kellett kiválasztaniuk a Telekom Spots kampányhoz szerintük legjobban passzoló 3 tartalomgyártót. Legutóbb az eredményhirdetésnél tartottunk. Annósi tanárnő kiesett a versenyből, de Simon Fipeti biztosan pitchelheti az ötletét az 1 millió forintos együttműködésért. 4 tartalomgyártó még várakozik az eredményre. Vajon Anyaki van Nóri, vagy Gábor és Judit párosa kapja a következő lehetőséget? Az, aki tovább jön velünk a következő adásba, és lehetősége lesz pitchelni a Telekom számára, az nem más, mint Judit és Gábor párosa. Wow, köszönjük szépen! Köszönjük! Nóri, kérlek ne menj ki, mert téged nagyon szerettünk, tényleg tetszett nagyon a tartalmad, amit hoztál, és a profilod is nagyon meggyőző volt számunkra. Indult egy kifejezetten családoknak és anyukáknak szóló oldalunk, Hello Szülő, és téged arra a projektre szeretnénk így elvinni magunkkal. Ezt majd később fogjuk majd. Köszönjük. Akkor most távozok? Igen, most a Telekom Spots-os kampány keretében belül nem tudunk magunkkal vinni, de majd a Hello Szülőt megbeszéljük. Jó, köszönöm szépen. Sziasztok! Köszönjük! Sziasztok! Hát, a 2 embert, aki még itt van, Lalu és Zsombor, szerintem itt szintén volt egy nagy tanakodás, harc és nagyon nagy gondolkodás. Mindenhol éreztünk egy kicsi jót, kicsit kevésbé jót, hogy annak ellenére, hogy nem tudunk semmilyen számokat, nem tudunk követő számokat, így mindenki egy kicsit a szívére is hallgatott, illetve rengeteg olyan érv felmerült mindenki mellett, ami miatt ez egy nagyon nehéz döntés volt. Pozitívval kezdve, akit szeretnénk, hogy elfoglalja a 3. helyet. Az Lalu, te leszel, mert szeretnénk, ha megmutatnád még egyszer, hogy mi van benned, és sajnos Zsombortól most szeretnénk elbúcsúzni, de nagyon szépen köszönjük a munkádat. Én is szeretném megköszönni, én annyira örültem, hogy átjött nektek a humorom, és ez nekem nagyon jól esett tényleg egy ilyen profi emberektől, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Lala, ami a te projekted volt, az sajnos most egy nagyon nagy öngól volt, szóval, hogy szerintem hallottad a visszajelzésünket is, látunk benned valami olyat, amit szeretnénk, hogyha jobban kifejtenél és jobban kidolgoznál, hogy hosszú távon akár legyen belőle egy együttműködési lehetőség. A galambos poén pedig top tier volt. Igen. Az improvizációs készség 100% imádtam. Köszönöm, imádtam. Tényleg. Igen. Tényleg. Sziasztok. Nagyon szépen Nektek köszönjük. meg kéz és lábtörést, szó szerint. Szia! Imádom. Gratulálunk még egyszer nektek. Nagyon várom, hogy milyen pitch-el fogtok jönni a következő meetingen. Továbbra is a Telekom Spotsnak a népszerűsítése lesz a feladatotok. Ha a programokról van szó, akkor nyilván tudjátok ti is, hogy tavasszal nyílik ki a város. Emiatt egy áprilistól júniusig tartó időszakra szeretnénk valamelyik őtökkel majd együttműködni. Szeretnénk, hogyha bevonnátok a követőiteket, kitalálnátok egy olyan aktivizáló ötletet, ami egy kicsit kreatívabb megoldás. Továbbra is az a célunk, hogyha valaki kikapcsolódási lehetőséget keres, vagy programot, akkor azt a Telekom Spots felületén tegye meg, és nem más felületet használjon ehhez. Hiszen, hogyha valaki nem követi a Telekom Spotsot, akkor nyilván lemarad a legjobb programokról. Ne feledjétek, hogy 1 millió forint értékű együttműködés a tét, még plusz cél lehet számotokra, hogy bekerülhettek a saját tartalomgyártó csapatunkba is, és a Telekom saját tartalomgyártójával válhattok. Úgyhogy sok sikert nektek, és találkozunk a következő meetingen. Nagyon jó lesz. Köszönjük szépen! Köszönjük.
Enikő briefje alapján a 3 továbbjutó kreátor otthon készült a pitchre. Egy egyedi ötlettel kellett visszatérniük a második meetingre. Hogyan tudnák saját magukra formálni a márka üzeneteit és beépíteni a tartalmaik közé a Telekom Spotsot? Mikor, hányszor, hol és legfőképpen mit posztolnának 1 millió forintért? Mindenki egy rövid pitchben prezentálhatja ötletét Samsung eszközök segítségével. A márka és a segítői pedig mindent lejegyeznek, hogy utána feltehessék kérdéseiket, és végül kiválaszthassák, kivel működjön együtt jövőre a Telekom. Elsőként Gábor és Judit pitchelnek. Hajrá! Sziasztok! Hello! Milyen jó a kis mecsi outfit. Igen. Nagyon jó. Igyekeztünk. Nagyon jó. Víg Judit és Varsányi Gábor, az ingatlan szakma, Korda Gyuria és Balázs Klária vagyunk. 10 éve alkotunk egy párt, magánéletben is, ennyi ideig is foglalkozunk ingatlanokkal. Egy social media képzés alkalmával az előadó feltette a kérdést a tanulóknak, hogy kinek nincs Instagram fiókja. Többet magunkkal mi is jelentkeztünk, mire azt mondta az előadó, hogy a szünet után legyen. És lett 2 éve Instagram fiókunk, és 1 éve TikTok fiókunk. Ami jelenleg a fő platformunk. És hogy miért a TikTok? Idén május óta kezdtünk el aktívan foglalkozni vele, 250%-kal nőtt a követőink száma. És az elmúlt 60 napban 1,2 millióan tekintették meg a videóinkat. És bizonyítottan, hogy nem csak a 10 éveseké a TikTok. Követőink 55%-a a 18 és a 33 éves korosztályból jön. Ezek kíváncsiak a mi tartalmainkra. Mi nem az ezredik 20 éves TikTokerek vagyunk. Be tudnánk hozni valami mást is a Telekom Spotsba. Az elején említettük ugye a Korda Gyuriékat, nem csak az életkorukra utaltunk, hanem hogy visszatértek a közéletbe, és a 10 évesek is járnak a koncertjeikre. Bevonnánk a közösséget, megszavaztatnánk a saját platformunkon, hogy a Spotsból válasszanak egy lehetőséget, és oda mi elmennénk, amit megszavaztak, és bevideóznánk. Ez olyan körülbelül 2 hetente kitennénk a TikTokra valami videót. Spots közösséget szeretnénk építeni, ahol megosztják a véleményüket, ajánlják a megtekintett és jónak ítélt programokat. Akár kisebb csoportokban közösen élhetnék át ezeket az eseményeket, és legyen trendi a közösséghez tartozás. Más tiktokerekkel, például idegenvezetőkkel közösen készítenénk tartalmakat, ráadásul a követőink zöme 95%-a Magyarországról van, és ennek 82%-a Budapestről. Annyit szeretnék jelezni, hogy az időtök végéhez érünk, úgyhogy még az utolsó gondolatokat kérlek fogalmazzátok meg. Köszönjük, hogy meghallgattak, és írhatjuk alá a szerződést. Amiről itt van szó, az hogyan fér meg a csatornátoknak a tematikájával? Vagy hogy látjátok, hogy illeszthető bele a Telekom? Ahányfajta lakás, annyifajta korosztály. Hiszen aki első lakást vesz, az abszolút fiatal. Azok a kicsi lakások, azok a 30 négyzetméter körüli ingatlanok, amik mondjuk galériázottak, az megint csak egy fiatal célcsoport, oda nem a szenior korosztály fog fölmászni, szúnyálni este. Jogos, mert én is most költöztem, és én is ilyen tartalmakat böngésztem, és kerestem, úgyhogy szerintem erre tényleg van kereslet. Általában mi 6 napot posztolunk, a TikTokról beszélek főleg, és úgy szoktuk csinálni, hogy annak függvényében, hogy mennyi ingatlanunk van, mennyi új ingatlanunk van, illetve az ingatlan piac hogy változik, annak függvényében körülbelül ilyen 2 ingatlanos tartalmunk van. A többibe pedig igyekszünk ilyen nyugalmasabb vagy mozgalmasabb, mondjuk hotel videókat beletenni. Mi kerületbemutatókat is csinálunk, ahol van ingatlanunk, miért ott vegyél? Abba belefér nagyon sok, hiszen programokat is éttermeket és minden egyebet ajánlunk. Szeretnénk ajánlani, és erre lesz segítség. Mi nekünk van egy nagyon kedves fiatal segítőnk, aki a trendekben segít nekünk. Lebuktunk. Nem, de ez abszolút igen. Az ötletek azok tőletek tehát jönnek? A mi ötleteinket átültetjük fogyaszthatóvá, mert elég vad ötleteink vannak, és mondtam, ezt azért mégse. Abban segít leginkább minket, hogy figyelj, azért ez már nem annyira trendi, ugyanis inspirálódunk is a TikTokról, nagyon sokat pörgetünk a TikTokon, és nagyon sok mindent látunk. Viszont az, hogy mindig az aktuális trendekben ott legyünk, azért ez a munkánk mellett nem megy. Nekem ami nagyon tetszik, hogy nem féltek elrugaszkodni egy megszokott formátumtól. Mondtátok, hogy a közönséget is beszeretnétek vonni például
hogy szavazzanak, mi legyen a következő program, amire elmentek, ami meg nagyon jó engagementet tud generálni, hogyha kommentek születnek. Hát és hogy mennyire reagáljunk rájuk, mert az ugye pörgeti az algót, de hogy legyek, hogy maradjak meg a szerepemben. Most is van interakció köztetek? Igen, az a abszolút. követőbázis, Igen, ezt is tudatosan csináljuk, tehát tanultuk, hogy call to action. Először nem tudtuk, hogy ez pontosan mit jelent. És ugye az első... Hazavihetlek titeket? Igen. És az első tartalmaink azok úgy mentek, hogy hát kitettünk valamit, és hajrá. De így nincs kommunikáció. Tehát, hogy ezt felépítjük, ezt is tudjuk, hogy kell. És nagyon adom, elnézést, én utána néztem, és nagyon adom, hogy függetlenül az usernévtől mindenkit magáztok kommentben. Akkor is, hogyha útba igazítják, akkor is, hogyha leszólják. Volt valaki, aki valamit rosszul mondott a videóba, és így tessék végignézni a videót, köszönjük. Hibátlan, ez a fajta elegancia és lekezelés, ez tökéletesen működik. Mi az a szám, az a megtekintés szám, amit biztosan biztosítani tudtak a márkának, és azt tudjátok mondani, hogy fixen el fogja érni egy adott tartalom. Hát ha nem a Telekom székházat kell eladnom, mert ugye az ingatlan videó, azokat ilyen 10 000, 15, 20, 30, attól függ, mondjuk egy Balaton ingatlan, egy Tiszakécske. De nem, hát most az spots, meg események kapcsán, de nem, az ingatlan, ez ingatlan. De hogyha én tartalmat gyártok, tehát szórakozásról, moziról és lufiról beszélek, standardben azok ilyen 30, 50, 60, tehát ez a tartomány. Innen is látjuk, hogy érdekli az embereket, és hogy jó vele foglalkoznunk. És ez TikTok, ugye? TikTok, igen. És Instagram? Hát az nem nagyon tudom megmondani, mert felépítettük a TikTokot, és most megpróbáljuk ugyanezt megcsinálni, illetve nem megpróbáljuk, meg fogjuk csinálni. Tehát, hogyha ment a TikToknál, akkor ez miért nem menne az Instán is? Vezetem azt is, hogy naponta hogy változik a nézettség, a like és a hozzászólás. Hiszen abból látom azt, tehát értem, hogy van a statisztika, de nekem a kis kockás Samsung telefonomban tök jól ez belefér, és akkor ezt tök jól lehet látni, hogy működik ez a dolog. És nagyon sok képzésre járunk, többek között a TikToknál is csináltunk olyanokat, hogy magán a képzésen különböző kis ilyen közös videókat rögtön legyártottunk, és először ott voltunk, nem tudtuk, hogy mit kell csinálni, vagy miért vagyunk ott, vagy belmentünk, hallottunk róla. Bocsánat, én világosan szeretnék félbeszakítani, és anyukám is pont ennyire vehemensen tud témákról beszélni, és én ezt teljesen megértem, és én is ilyen vagyok. Csak hogy picit rátérve arra a konkrétumokra, amit említettetek, hogy 3 hét alatt szeretnétek felvezetni, ugye 6 videót mondtatok körülbelül egy héten, ebből akár 4 videó, az mind egy együttműködés. Hogy szerintetek a követőitek nem lenne visszás nekik, vagy nem furcsa egy kicsit? Tehát ezt felépítenénk. Először csak ilyen kisebb hinteket adnánk a Facebook, Insta és a TikTok sztorikban. Kevesebb app említés lenne, hanem egyszerűen csak egy ilyen szituációs videóban így megpörgetném, hogy hello, Paci, gyere már egy kicsit, ugorjunk már át oda. Tehát, hogy ami gyakorlatban nekünk a hétköznapban tökre működik. Vagy ugyanúgy, amikor unokahúgokat viszünk bárhova, és vakarod a fejedet, hogy na most akkor mi legyen? Tehát honnan szedjek programot a gyereknek? Nagyon jó, hogy így gondolkoztok, és ennyire szeretnétek a brand kérésének eleget tenni, viszont van egy ilyen stigma a hirdetett videók mögött, hogy az influencer eladta a lelkét és társai. Szóval azért mondom csak nektek, hogy jók ezek az ilyen mini hintek, de szerintem inkább konkrétabb olyan videókat érdemes csinálni, amik jobban utalnak a brandre, mint sem így szétszórni apránként, és rengeteg hirdetés és tartalmat posztolni. Amúgy Ton nagyon szigorú, de amúgy szerintem jogos, amiket mond. Meg nagyon ért hozzá. Igen, Tont én eddig csak a videóiban láttam, és egészen durva, hogy mennyire tudatosan áll az egész dologhoz. Tehát, hogy hát nem véletlenül vannak ilyen számai. Igen. Szokták mondani, hogy az influencernek szerencséje van, meg jókor volt jó helyen, de ilyenkor látszik, hogy nem. Igen. Mi ezt úgy számogattuk olyan 36 posztban, tehát körülbelül rendszeres, tehát mivel de ez 3 hónapra ugye elosztva nyilván. Ez azt jelenti, hogy operatív, nektek ez a mennyiségű tartalom legyártás, ez belefér az időszakba. Abszolút, tehát ami ugye nem kimaradt magunkról, hogy mi magunknak osztjuk be az időnket. Tehát, hogyha kell, akkor szarásig toljuk. Ezt jobban elmondani. Mondtátok, hogy 36 posztot terveztek TikTokra. 3 hónap 36 poszt. Sok, nagyon sok. Töltesz fel TikTokra? Nagyon ritkán. Én szerintem így 2 hetente egyszer amúgy. Gondolkoztok Instagramban is, és hogyha igen, akkor ott hány tartalomban? Hát ebben a 36-ban osztanánk ezt meg,
és ugye úgy gondoltuk, hogy az Instagramban lehetne egy kicsi Reels is, de posztokat is, lapozós posztokat is beletennénk, tehát ezek a karuzelek azért jól futnak az Instagramon. Szerintem ez egyébként nagyon sok tartalom az 1 millió forintos együttműködésért cserébe, szóval köszönjük szépen, és átgondoljuk. Köszönjük szépen. Köszönjük a lehetőséget. Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok! Köszönjük, sziasztok! Sziasztok! Hát Szigorú a zsűri. kevésbé szubjektív módon viszonyulok most ehhez a részhez szerintem. Ja, igen. Legutóbb én tényleg azt éreztem, hogy ott ízlés kérdése volt sokszor, hogy nekik most bejönne a dolog, vagy nem. Igen. A 36 az nagyon sok. Nagyon sok. Konkrétan minden második tartalom hashtag hirdetés. Nekem volt egy olyan érzésem, mint hogy lehet, hogy még nem volt előttük együttműködésük, és úgy voltak vele, hogy inkább felélőnek, vagy legyen több, hát ha ez egy plusz pontként tud szolgálni a helyzetbe. Azért is mondtam, hogy érdemes kevesebbet, nem hogy nyilván nektek legyen kevesebb, de nem lesz hiteles maga a tartalomgyártó. Fú, nagyon jó volt. Várjál. Azért emlékeztetőnek magunknak videó. Meséljük el, hogy mi történt. És el is indítjuk. Szuper. Na, mondjad. Sziasztok! Most jövünk a zsűri elől. Egy csomó olyan kérdés volt, amire abszolút nem számítottunk, nagyon segítőkészek voltak. Nagyon pozitív volt. Mi reménykedünk itt bármiben. Az volt a jó, hogy amit kérdeztek, azzal azt éreztem, hogy segítenek. Abszolút. Igen. Kíváncsiak voltak, mit hagytunk ki, de kihagytuk, nem hagytuk ki, mert elmondhattuk a végén. Nagyon jó éreztük magunkat. Abszolút jó volt, nagyon nagy tapasztalat volt. Oké, köszönjük. Sziasztok! Nagyon dolgoznak rajta, hogy ők ott legyenek top kategóriába, és eszméletlen szuper, hogy annyira Z-generációsan tudnak gondolkozni, anélkül, hogy ez ilyen erőltetett és kellemetlen lenne. Nekem ez nagyon tetszik, ez inspiráló. Egyébként az előző meetinghez képest az a karakter, amit ti kiemeltetek, azt most már én is látom megérkezni. Nekem viszont továbbra is fenntartásaim vannak a célcsoport relevanciával. Végre nem egy olyan idősebb generációból jövő tartalomgyártó páros, akiken cringe-elek, hanem inkább akiket így befogadnám a nagymamámnak és nagypapámnak körülbelül. De igen, ezt érzed a videó megnézése után, de nem azt, hogy te felmennél a telekomsports.hu-ra és elmennél egy programra, vagy ajánlanád? Jogos. Vagy... Wow, köszönjük! Eladtátok! Nagyon-nagyon jó volt. Hogy éreztétek magatokat? Tök segítőkészek voltak valóban. Tehát, hogy amit nem tudtál, abban meg úgy vagy nem úgy, hogy amit nem volt idő elmondani, mert ugye túlnyúltunk az időkeretünkön. Azt néztem, hogy bementetek, és így elkezdtétek mondani, és nem volt egy pillanatnyi hezitálás sem. Igen. Tehát, hogy... Igen. Látszik, hogy a véletekben van ez. Hát nagyon kevés az idő. Ti nem érzitek azt, hogy egy picit így bele van préselve a Én nem éreztem koncepciójukba? alapvetően se, hogy ők nagyon-nagyon hiperfókuszáltan az ingatlanokra mennének rá. Attól függetlenül, hogy ez a nevükben ott van, azok a videók, amiket először levetítettek nekünk, nekem egyáltalán nem ezt sugallták. Nekem egy dolog szemet szúrt, bocsánat, hogy az előadás közben is nagyon sok ingatlan hasonlat, ingatlan említés. Én azt gondolom, hogy amúgy az ő jelenlegi tartalmukban bele lehet passzintani, csak hogy kérdés, hogy ez most a legaktuálisabb náluk, vagy lehet, hogy 1-2 év múlva. Nekem is még egy kicsit így távol állnak a Telekom Sportstól. Hiába azt a célcsoportot érik el, akiket el szeretnénk érni, de hát nézzük meg a többieket. Igen. Nagy kalap. Köszi. Hát akkor találkozunk mindjárt a képernyőn. Integessél nekünk! Sziasztok! Hello! Ugye Telekom Sports és Laluska kollaborációról beszélünk, de hogy ki is ez a Laluska? A történetem még 2018-ból kezdődött, amikor megalkottam a Lillus vlogja személyiséget, ami igazából egy ilyen társadalomkutatás volt, hogy vajon a TikTokon lévő emberek mennyire nyitottak egy általam kitalált személyiségre, és mivel nagyon azok voltak, ezért kaptam a lehetőségen, és ezt tovább dolgoztam, és több brandnél is van olyan, hogy egy tipikus karaktert alkotnak meg, akik mondjuk képviselik viccesen, humorosan magának, a márkának az arculatát. Olyan karakter, akivel tud azonosulni a márka és a márkának a target audience-e. Humoros és nagyon-nagyon friss, de hogy egy kurátor lenne a Telekom Sportson belül. És itt jönne a személyiség, aki én lennék, olyan karakterem, ami egy kicsit fel van turbózva. Tehát, hogy én alapvetően ezek mind vagyok, de ennek így a 100-szorosa. Szóval nagyon nyitott, nagyon sokszínű, nagyon bohém,
Rendszeres tartalmakat készítenék a TikTokra, illetve az Instagramra is. Egy kurátorként lennék jelen ezen a 3 hónapos, nagyon rövid időintervallumon belül. Érdekes tartalmak és események közül válogatnék, tehát ez lehet akár agyagozás, nem tudom, puszta szeren. Szóval így nagyon-nagyon szeretném bevonni arra a nézőket, hogy nem csak koncertek vannak, nem csak színház, hanem nagyon-nagyon színes események. És ezt a karaktert, amit létrehozol, ezt egyébként így kiterjesztenéd a social kommunikáció teljes részére? Tehát, hogyha kommentek érkeznek, akár a te felületeden, akár egy spots tartalom alatt, márka oldalon, hogy ehhez hogy állnál hozzá? Megpróbálnék persze úgy válaszolni, mint maga a karakter, ugyanis az a feladatom, hogy ez a karakter legyek ebben a marketing kampányban. Azt is írtam, hogy élő eseményeken való részvétel, szeretném azt is közvetíteni, ugyanígy TikTokon, hogy én elmentem oda, gyertek el, lesz ez az esemény, stb. Találkozhattok velem. És az élő eseményeken is ugyanezt a karaktert vinnéd? Hogy akkor ugyanúgy én azt gondolom, hogy akkor ez így... és azt játszanád? Úgy lenne a reel. Tudnád tartani szerinted ezt a megalkotott personát, ami bár belőled építkezik, de nem teljesen te vagy egy in real life szituációban? Ez egy felkészülési folyamat lenne, de nyilván, hogyha elő kell adni, akkor elő kell adni, szóval nyilván ez Ez egy nagyon jó szemléltetés. Hogy reagálnának a nézők, hogyha te létrehoznál egy külön ilyen kurátor aspektusát a jellemednek, csak és kizárólag egy marketing céllal? Mivel, hogy nem lesz annyira sok videó, tehát én arra gondoltam, hogy 2 hetente egyet. Egy TikTokra, egy Instára? Igen. Bocsáss meg, nem értem, akkor összesen 6 vagy 12-ről beszélünk. Hogy várjatok. Tehát 2 hetente azt mondod, hogy egy tartalom vagy Insta, vagy TikTok, nem, mind a ugyanaz 2. a tartalom menne ki mind a 2 platformon? Nem. Tehát 12 összesen. Igen, és Instagramon fotó alapján, tehát hogy... Instagram az csak fotó. Instagram az fotó lenne, és a TikTok, mivel hogy nekem TikTokon több elérésem van, tehát majdnem többször annyi. És ezért... Instára szoktál Reels-t feltenni, vagy csak statikusokat? Csak statikusokat, mert a jelenlegi követőim inkább azokat a tartalmakat preferálják. Hogyha Enikőjék inkább Reels-be gondolkodnak, akkor arra nyitott lennél esetleg? Vagy mivel azt mondod, hogy a te követőid a statikust kedvelik, ezért inkább a mellett állnál ki? Gondolkozhatunk róla, meg így brainstormingolhatnánk, hogy akkor mi lenne a jó, de szerintem én nyitott vagyok. De nem javasolnád nekik személyes tapasztalat alapján? Alapvetően én megértem, amit mondasz, mert én sem nagyon posztolok Reels-t, tényleg nekem is jobban mennek a statikus tartalmak. Hogyan tudnád azt a kis plusz spice-t beletenni, amitől az például nem hat reklámosnak? Mert egy TikTokban ez nagyon jól konvertálható, de egy képen Instagramon azért ez egy nehezebb feladat. Hát ez mindenképpen még egy hosszabb folyamat nálam, hogy ezt így jobban kiépítsem, de meg szeretném találni azt az egészséges középutat, hogy ne legyen reklám, de még olyan tartalom legyen, amit megszoktak tőlem a követőim. Tehát ez a belebújok egy karakterbe, és eljátszom, és ilyenek. Minőségben is ugyanazt vinnéd tovább, amit megszoktak, hogy itt nem váltanál, hogy akkor más minőségbe veszed fel, vagy más hogy lenne a tartalom? Mert itt említettél valamit, és csak azért bizonytalanodtam el. Igen, szóval, hogy azok a tartalmaim, amikor így karakterekbe bújtam, azért elég trash volt. Egyszerűbb karaktereket formáltam meg, és ugye hozzájuk az illik. És ugye azt is ki kell találni, hogy akkor a Telekom Spotshoz nem illik a trash. Szerintem. Szerintem nincs baj a trash-sel. A trash lehet jó trash, meg lehet tényleg trash. És szerintem ezt meg lehet úgy formálni, hogy pont amiatt, hogy nem egy ilyen erőltetett, picture perfect karaktert próbálsz TikTokon így megszemélyesíteni. Szóval inkább ezt a jó trash vonalat hozod, sokkal befogadhatóbb lesz a nézőknek. Szóval ezt ne engedd el, kérlek, mert ez szerintem zseni. Igen, csak hogy ne hasson negatívan a márkára. Kérdés nélkül, persze. Igen, szóval szerintem arra gondolt, hogy ezt kell nagyon kitalálni, ezt a karaktert. Csak nem menj át abba, amikor azért próbálsz így határok között maradni, hogy azért mindenkinek elfogadható legyen. Nem lesz pixeles green screen, tehát hogy... Inkább egyedül dolgoznád ki, vagy nyitott lennél arra, hogy akkor Telekommal Enikőjékkel együtt dolgoznál a karakteren? Nyilván ez az ő projektjük is, és nekik is fontos az, hogy milyen vizuális és milyen karaktert kreálunk meg, szóval ez nagyon kétoldalú. Én viszont ide beszúrnám, hogy szerintem tök fontos a kreátori szabadság. Amit te képviselsz, azt mindig képviseled. Ez ilyen ügynökségi per kommunikációs dolog. Tehát, hogy szerintem ez egy fontos aspektus. Gergő nevet, majd tudja, hogy nem így működik egy együttműködés, tehát hogy azt mondják, hogy légy önmagad, és kapsz egy ekkora briefet, és mondd ezt, mit mondd ezt, ez a hashtag. Szeretünk márkaként így szabad kezet adni a tartalomgyártónak, és
hogy hitelesen tudja. Ezt mindig mindenki el fogja neked mondani. A hosszú, és én biztos vagyok benne, hogy nagyon sikeres karriered során minden egyes kliensed el fogja neked mondani, hogy csak legyél önmagad, csak csináld azt, ami belülről jön, egészen addig, ameddig az nem egyezik. Ezért szóval óvatosan az ilyen nagyon jó indulatú és tényleg gyönyörű ígéretekkel. Ez egy nem garancia. Nálunk az, én magam nevében tudok beszélni. Én a magam nevében tudok beszélni. És még egy dolog, mindannyian tudjuk, hogy egy-egy tartalom azért el tud szállni. De egyébként, amikor nem arról beszélünk, hogy a legkiemelkedőbb tartalmaid TikTokon, akkor mi az a középsáv, amit így kb. Azt tudod mondani, hogy a kollaboráció során ezt tudod szállítani? Hát, várjatok. 3, 2. Ez egyébként nagyon tartalomfüggő. Rakok ki vlogokat is mostanában, olyan tartalmat is, ami inkább így a szakmámmal kapcsolatos, nyilván azok kevesebb elérést érnek el, mert hogy a követőim nem arra kíváncsiak, hogy én milyen jó grafikus vagyok, hanem arra, hogy milyen vicces. Ha mondjuk egy olyan videót rakok ki, amiben viccesen beszélek, ám bár nem vagyok karakterben, azért egy 50 000 embert így kb. Sikerül elérni. Arról mit gondolsz, Enikő, hogy ugye alapvetően a kurátorok valós emberi személyiségek, az, hogy mondjuk a Lala egy ilyen kreált vonalat hozna, az mennyire férne bele egy a Telekomnak a brand image-ébe? Szerintem abszolút. Egy új csavar az egészben, hogy nem csak általános, nem tudom, influencer kommunikációt hozunk, akik nem tudom, így ajánlják a programokat, hanem egy karaktert építünk ehhez a programajánláshoz. Egy vicces karaktert, ami mindig jó. Tényleg köszi, hogy így teljesen utána néztél, és így a karakterrel párosítottad ezt a szerepet. Nekem nincs több kérdésem. Köszi szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük. Sziasztok! Szia. Úristen, túl vagyok az egészen, annyira izgultam, konkrétan az első percben elfelejtettem mindent, amit így akartam mondani, de így belekerültem a flowba, minden eszembe jutott, és annyira jónak érzem az egészet, úgyhogy meglátjuk. Nem tartjátok-e az ő karrierje számára veszélyesnek, hogy egy karaktert kreál csak és kizárólag egy marketing céllal? Ezt feltettem neki kérdésként, de szerintem ő még túl az elején van ennek a futamnak, hogy ráérezzen, hogy mi ennek a veszélye. Szerintem ez zseniális. Nekem pont nagyon tetszett ez a megközelítés, mert úgy gondolom, hogy ezt viccesen tudja lehozni, akkor ez pont egy olyan faktort kreálhat az ő tartalmaiban, ami miatt nem fogja bánni a néző, hogy egy hirdetést fogyaszt. Igen. Én is amúgy pontosan ezt vártam volna így tőle. Nekem ez kicsit ilyen kasszás Erzsi energiát adna egyébként, és az is nagyon jól működött ugye a brandnek, akinél ő dolgozott. Szerintem nagyon jól működnek a karakterek a brandekhez. Ő is hozott egy példát, ugye a sportszület. És ez tök jó feltűnő dolog. Én ő miatt aggódom, nem a brand miatt, a brand miatt kétségtelenül ez egy nagyon jó ötlet. Nekem pont azt tetszik, hogy nem a már létező karaktereit akarja beáldozni, hanem létrehozni tényleg egy újat. Ez igaz. Most, ha ő azt is mondja, hogy ezek a személyiségjegyek ők, most mi nem fogjuk tudni igazából, és ha neked tetszik, hogy ő megjátszik egy karaktert, akkor tetszik. Szóval igazából... Mondta, hogy turbóznál, szóval ilyen 10-szeresére akarja ezt emelni. Hát mint a fodrászos videó, hogy csámcsog, és akkor így eltúlozva, meg elnagyolva, gondolom. Én attól nem félek, hogy az ő személyiségéből táplálkozva nem lesz elegendő a karakter, vagy amit szeretnék csinálni. Lehoztad. Na? Túl van. Úristen, nagyon-nagyon nagyon izgultál. Nagyon. Olyan volt az egész, mint egy ilyen marketing meetingen ültem volna, és így élesbe, és így mondom, és így csak éppen vettek a kamerák, de hogy tényleg ilyen nagyon real volt. Szóval nagyon. Neked ez teljesen egy otthonos dolog volt, tehát nagyon jól fogtad meg ezt a dolgot. Neked is mondod, hogy az mennyibe fér bele, igen. Hát aki szakmával keres, az megtalál. De ő is akarja tudni, hogy ki vagy, és ezek a más tartalmakból jönnek ki. Tehát ha csak azt mondom, hogy vegyetek ingatlan, grafikát rendeljetek, az szükségem lesz rá, majd felhívlak. De hogyha megszeretlek, megkedvellek, akkor igen, pont fordítva működik a kapcsolás szerintem. Ami számomra egyértelmű volt, hogy ez most nincs kitalálva még. Ez egy koncepció, ami mögött nulla konkrét terv van, de tökre igazatok van, hogy igazából ő ebben a szegmensében tapasztalt, ebben a karakterjátékban, úgyhogy valószínűleg lehet bízni benne, hogy eredménnyel hoz ki egy újat. És ha tényleg nem kannibalizálja az eddigi szereplőit, akkor ebben talán karrierveszély sincsen. Igazatok van. És egyébként 12 tartalom, 1 millió forint. Kevesebb, mint 36 000 nézettség. Szerintem. Az meglepett, hogy nem
volt egyértelmű, hogy a contentből mennyi van és hova. Szerintem Szerintem ő nem volt 6-tal kitalálva. tervezett összesen, és aztán tette rá a másik Egy kicsit a 6-ot. nyomást Igen. éreztem én is rajta Igen. a kiegészítése után. Igen, úgyhogy szívesen. Ő tényleg egy olyan feltörekvő tartalomgyártó, akit így tudnánk előre lökni így a karrierjében is, úgyhogy ha együtt dolgozunk. De hát még van egy versenyzőnk. Igen. Menjen, eszemgyomlunk üres. Jó lesz. Ügyes. Innen szurkolunk. Csuri vagyunk. Ügyesen. Hello! Látom, már megy a spoiler. Amit felírtam magamnak ide, szeretek kamerázni, és szeretem a jó történeteket. Ezt azért hoztam most be, mert én mindig így állok a tartalomgyártáshoz is, hogy igazából nekem az a fontos, hogy legyen egy jó sztori, és hogy le tudjam forgatni. 10 éve gyártok tartalmat az internetre, én kezdtem egy zenei csatornával, utána folytattam egy vlog csatornával, aztán folytattam filmetűdökkel, és most TikTokra gyártok tartalmat 1 éve. Szeretem a változatosságot, és szerintem így a Telekom Spots kampány elbírja ezt, hogy változatos legyek. Azt írtam fel, hogy spontán kihívás. Itt arra gondolok, hogy olyan tartalmakat lehetne készíteni TikTokra. Mondjuk péntek este én bemutatnám egy videóba, hogy random kiválasztok egy eseményt véletlenszerűen az oldalon keresztül, és utána meglátogatom azt az eseményt, és az egész estéről egy ilyen összefoglaló videót készítenék. Egyszer elmentem kajakozni még a nyáron, és ez is egy ilyen egyszerű napi vlog volt, de megemlítettem a helynek a nevét. És itt látszódnak a számok, hogy a videók milyen eléréseket értek el, de nem a számok a fontosak, ezeket most csak behoztam ide. Az a fontos, hogy napokkal később rám írt a csónakháznak a tulajdonosa. Először megijedtem, mert az első üzenet annyi volt, hogy szia, a csónakházból írunk. Mondom, úristen, hogy nem fognak szívni, mert nem szóltam. És kiderült, hogy meg akarta köszönni, és mondta, hogy innentől kezdve én életem végéig ingyen fogok ott kajakot bérelni. Nem tudom, hogy milyen számokat, vagy hány bérlőt tudtam odavinni, de hogy nagyon működött ez a kis akció. És szerintem ezt az egész megmozdulást, ezt erre lehetne felépíteni. Ráadásul lehetne ezt kategorizálni egy hashtaggel, ami a Heti Spots lenne. Na most szerintetek hány találat van a Heti Spots hashtagre jelenleg bármelyik platformon? Segítek, hogy ne húzzuk az időt 0. Tehát ez egy olyan hashtag, ami még nem foglalt, és szerintem nagyon jól leírja ezt az egészet. Ráadásul egy kihívást lehetne köré építeni, és hogyha valaki használja ezt a hashtaget, illetve az oldalt, akkor gyakorlatilag ő is reklámozza az applikációt, meg ezt az egész megmozdulást. Csinálhatnánk offline eseményeket, ami konkrétan körém épülne. Ugye engem a kávés tartalmakról ismer a közönség, tehát mi lenne, hogyha szerveznénk egy olyan napot, hogyha valaki egy adott kávézóba ellátogat, akkor én lennék ott a barista, és akkor tudnánk beszélgetni, viszont a Spotson lenne csak írva az info, tehát hogy ezáltal megvan a közönség találkozó jellege, organikusan meg lenne az, hogy akkor a követő beregisztrál és használja az applikációt. Én így képzelem el az együttműködést, és várom kérdéseket. Nagyon jó, és nagyon tetszik, hogy egy kicsit tovább gondoltad, már az ügyfélnél is tovább gondoltad a saját applikációját. Szerintem ez nagyon menő. Mesélj egy kicsit többet még, hogy konkrétan milyen videókra gondolsz, milyen formátumokat használnál. Hetente tudnék egy ilyen videót készíteni, szerintem nem is telítené túl a platformot, mert jelenleg 2 naponta töltök fel videót. Tehát ott szerintem bőven elférne ilyen napi vlog jelleg. Az sok vagy olyan kevés? videókat, amiket ő csinálsz, 2 naponta teszel föl? Igen, de tehát, hogy nekem pont... Ez milyen? Hagyd abba! Hogy? Mióta? Igen. Emiatt szánom bánom egyébként a múltkori videót, mert ott ugye nem volt idő, nekem azért egy 2-3 óra kell a videóhoz, úgyhogy hallottam a technikai megjegyzést. Ugye ott az ennyire volt időm, mert egy lövésem volt a rendernél, és Persze, teljesen megértem. Ez abszolút ilyen napi vlog jelleg lenne. Plusz benne van ez a meglepetés faktor is, mert én akkor ezt tényleg, hogy is mondjam, realbe csinálnám meg. De egyébként most egy tanács a Telekom felé, ezt akár be is lehetne építeni az applikációba, hogy akkor meglepi. Péntek este van, szeretnék 8-kor elmenni valahová, lássuk, mit dob a gép. Hogyha ebből sikerülne kihívást csinálni, meg az emberek használnak a hashtaget, akkor tényleg megindulna az organikus tartalomkészítés. Én viszonylag új vagyok a TikTokon, tehát 1 éve csinálok oda videókat. Nekem ez még egy kísérlet. Egyébként nyilván a TikTok a legerősebb felület, de pont itt a kajakos videónál látszik, hogy az Insta az messze lehagyta lementésben is, illetve megtekintésben is a TikTokot. Tehát, hogy... Ez mikor volt, bocsánat? Kajakos videó? Hát nyár végén. Tehát, ebben az évben? Igen. Okay. Nekem nagyon tetszik az egész, amit felvázoltál. Az egyetlen dolog, ahol szerintem egy picit férzik a dolog.
2017-8-ban, amikor én elkezdtem ezt az egész social media dolgot, az összes márkának a mániája volt, ez a csináljunk egy kihívást, csináljunk egy challenge-et, és soha nem működtek. Az igazság, hogy itthon Magyarországon szerintem ez a hashtagelt ilyen kihívás kultúra, ez nem úgy pörög, mint az USA-ban. Gyakorlatilag Tóth Gabi Hidegen fújnak a Select című trendjén kívül soha nem láttam még olyat, hogy tényleg egy ilyen community összefogtunk volna, és elkezdtünk volna posztolni, akár egy hashtag alá. Én szeretek kísérletezni a tartalmakkal, és folyamatosan egy hónapról hónapra mindig behozok valami újat, amiből sorozatot csinálok. És igazából ez is így indulhatna, hogy meg lenne már a hashtag az első videónál is, de ez még nem lenne kimondva, hogy akkor csináljátok ti is ezt. Én csak azt nem tudom elképzelni, hogy emberek elkezdik használni konkrétan ezt a hashtaget, és videókat feltölteni alá. Mémet csinálni direktben nem lehet. Tehát, hogy az vagy sikerül, vagy nem. Ugye ez olyan, hogy ezt ki kell próbálni, de szerintem több faktora is van, ami miatt ez működőképes lehet. Nagyon sok ember van a TikTokon, aki nagyon szeretne tartalmat csinálni, de fogalma sincs, hogy mit csinálni, és emiatt csinál ilyen-olyan kihívás videókat. Csak egy spontán sorozat, amit csinálsz, és raksz alá egy gyűjtő hashtaget, ezáltal valaki rákattintott, meglátja ugye az összes videódat, és meg vissza tud menni rá. Ugye a hashtag az most amiatt érdekes. Csak lehet, hogy ez a szóijesztő, pont emiatt, hogy igen, ez most igazából ilyen projektnév, de én is kerülném ezt, mert a kihívásnál már érzik azt az emberek, hogy fú, ez most valami akar lenni. Abszolút. Sokkal érdekesebb, hogy azt mondtad, hogy alapvetően a kajakos, vlogos téma lenne a minta. Van-e esetleg a fejedben még formátum, amit ki lehet használni ez az együttműködés alatt? Egyébként ezt a múltkori videóban is láttátok, hogy ez elég erősen reklámszagú lett. Én nagyon szeretem. Tehát, hogy szeretem ezeket nyíltan kommunikálni, és egyébként én azt veszem észre, hogy ez működik nálam, hogyha konkrétan egy reklámot forgatok le. De ennek a reklámnak jó szaga volt. Tehát, hogy ezt jó szaga volt. Egyértelmű volt egy reklám, de én mondtam, ez az életérzés, ez szerintem egy tök jó szó volt újra rá. nézném azt a reklámot, igen. Mi az átlag megtekintés, amit mondjuk tudsz hozni és biztosítani a márkának? A nagy átlag szerintem, hogyha a kávés videókat nézzük, akkor a 80-100 ezer megtekintés per videó azt szoktam hozni. Van, ami vagy kevesebbet teljesít, de egyébként az úgy az átlagom. Szerintem már ismerős annyira a hangom meg az arcom a nézőknek, hogyha hazaindul egy videó, akkor már ott tudom őket tartani. Tehát, hogy nekem ez egy erősségem, hogy viszonylag egyedi hangom van, és egyébként valaki nagyon utálja, tehát sokszor hallom kommentben, hogy fú, de utálom, meg vegyél be egy torok cukorkát, vagy valami, időnként rá is játszom direkt, tehát hogy vannak olyan videók, ahol direkt erősítek. Megosztó, mint simulj bele a tömegbe, én azt mondom. De ha az emberek nem írnak semmit, az a legrosszabb, és ha csak jót írnak, én azt veszem észre, hogy akkor is rosszul csinálsz valamit. Viszont amire most nem látok rá, az, hogy egyébként picit lazább a kapcsolatod így a követőtáboroddal, és itt a közlés mellett a bevonás az alapján, amit koncepcionálisan hoztál, egy elképesztően fontos pillér. Erre hogy tekintesz? Egy-két dolgot kifotóztam, ez például a TikToknak az elmúlt 7 napja. Most itt az látszik, hogy 209 000 egyéni néző volt, ami sok. Tehát, hogy egy ekkora országban sok, és látom ezt a változást, hogy mit jelent az, hogy ennyi egyéni néző van, és egyre több ember ismer meg az utcán. Tehát, hogy amikor barátnőmmel sétálunk, akkor is én általában ugye felvettem ezt a youtuber szokást, hogy nem nézek senkire, hanem mindig kinézek egy pontot, hogy a földet nézem, hogyha az utcán sétálok. Emiatt egyébként ismerősök már gyakran elsétálok, és azt hiszik, hogy bunkó vagyok, de nem, csak a szemkontaktus teremtesz, akkor az veszélyes, mert akkor bátorít az dolgokra embereket. És mennyi a kommenteknek az átlagos száma? Hát a TikTok nagyon gyorsan leszoktat arról, hogy kommenteket olvas sajnos, és meglepődnétek, hogy mennyire megosztó az a dolog, hogy az ember hogy fogyasztja a kávéját. Szerintem valaki mi nem lepődünk meg ezen, de... Bocsánat, muszáj megtudnom, itt különböző kávé bandák vannak, akik máshogy isszák a kávét, és ezen vesznek össze, igazából... vagy csak ne igyál kávét. Meg. Nem, van egy banda, aki nagyon, nagyon erőteljesen szokta ellenezni a videókat, ők azok, akik a kátrányra égett kávét isszák a kotyogósból, és hogyha bármit akarsz ezen változtatni, akkor ők azt mondják, hogy... Puritánok. Ja, lehet ezt mondani. Nyilván a kotyogós megint egy érzékeny téma, mert ha nem úgy csinálod, mint a nagymamám, akkor rosszul csinálod. Válaszolva a kérdésedre, hát átlagban ilyen 40-50 hozzászólás azért szokott lenni. Nagyon ritkán válaszolok egyébként, tehát ha konkrét kérdés van, akkor azért próbálok segíteni, de inkább kívül maradok. És egyébként, ha egy videó megszaladott,
Hát ott, tehát van olyan videóm, ahol 1000 fölötti a hozzászólás mennyiség. Nekem tetszett, hogy ilyen sorozatban gondolkozol, szerintem ez meg tudja mozgatni az embereket, és be tudod őket vonni azzal, hogy minden héten mondjuk várják a újabb és újabb videódat, és nekem azzal sincsen gondom, hogy mondjuk a TikTok videót átosztod akár Instagramra, vagy YouTube Shortsra, sőt bejött egy új felület is, amit eddig ugye nem hallottunk, úgyhogy én ennek külön örülök. Szerintem mennyiségben is szuper, amit hoztál, hogy heti egy tartalom. Úgyhogy köszönjük szépen, nekem nincs több kérdésem. Jó, én is köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Szuper, sziasztok. Szia. Szervusz. Gondolkozom, hogyha én lennék a márka, akkor hogy döntenék? Hát meg ugye fontos itt meggondolni, hogy ez egy rövid együttmúmkodás, tehát 3 hónapról beszélünk. Igen. És ez a vérfrissítés, amit mondjuk a Peti adna a márkának, az nagyon jó lenne. Én is erre gondolok, hogy valami pont a kísérletezésre adna lehetőséget a márkának, hogy betesz egy a mostanitól teljesen más dolgot. Nagyon érdekes volt, hogy azt mondta, hogy nem nagyon reflektál a kérdésekre, vagy az állításokra, amiket mondjuk a nézőitől kap, illetve kerüli a szemkontaktust. Ez mennyire jó ilyen közönségépítés szinten? Ő egy művész. Egy őt szeretni kell, vele nem olyan lesz a kapcsolata a közönségének, sosem, mint egy tradicionális tartalomgyártóval. Ő valószínűleg nem az, aki lepacsizik majd az utcán, hogy jaj, szia, gyere, ígyunk együtt egy kávét. Ezért kontrasztos szerintem a többiekkel, mert hogy nem biztos, hogy elmegy egy közönség találkozóra, vagy felrakja magát, hogy talizzunk, és akkor ott órákon át beszélgetünk. Jó, igen. Csinálj, és ez nagy dolog lehet, de mert úgy, ezt most fogja egyszer megcsinálni. Nekem is nagyon tetszett, hogy ő főzi a kávét, de ott mondta, hogy ő főzi a kávét, szóval a pult mögött van, és a kávét főzi, és nem velük ül beszélget. Hát, még kergetik a gondolatok így egymást a fejemben. Nehéz visszaemlékezni arra, hogy mi történt, mert nehéz visszaemlékezni, mert gyakorlatilag egy ilyen flow állapotba kerülsz, és most azon kattogok, hogy vajon mit hagytam ki. Gergőtől nagyon tartottam, de nagyon kedves volt, meg mindenki nagyon kedves volt. Tényleg remélem, hogy sikerült átadni azt, ami így a fejemben volt. Úgyhogy hát várjuk az eredményt. Hello! Hányás a pulzus? Hát, most már visszament. Most lement 20 alá. Nem áll! Mesélj! Úgy, de kanyhasz volt, én azt értem, hogy össze-vissza Nem. Dehogy is, zseniális volt a tábla, iszonyat jó volt. Igen. A kézírással, a tábla megoldással, én a tartalmad is. Amúgy én nagyon nézném a heti spotszot, szóval, hogy kultúra, és nagyon szépen van megcsinálva, a teststílusodban van megcsinálva. Kérdés Enikő felét, hogy a brand image, mert azért annyira nem ismerem a Telekomnak a pontos guideline-jait. Miért nem? Jogos. Miközben megnézem pontos guideline-okat. A kérdés az, hogy ez a fajta vizuális minőség, ez mennyire van elő a listán. Igen, hogy melyik a fontosabb most jelen pillanatban mondjuk Igen. a közösség, vagy a látvány? Igen. Nekem is mindig ez a kérdés Petivel kapcsolatban, hogy mi ezeket szívesen át is osztjuk majd az ő tartalmait a saját csatornánkra, hogy ott mennyire tudja majd megállni így a helyét. Kérdés, hogy ez mennyire releváns, de ezt nagyon olcsón kapjátok ettől a gyerektől. Illetve én még mindig azt mondom, hogy inkább kevesebb, magasabb elérést generáló, jobban megfogó tartalom kéne nektek, mint több olyan kisebb, ami nem is hoz olyan jó megtekintés számot, meg egyszerűen nem ragadja meg annyira a nézőt. Szóval jobb itt a minőségre menni. Soha nem várnám el egy tartalomgyártótól, hogy most több száz, meg több ezer embert megmozgasson, tehát neki nem ez az elsődleges feladata ebben, plusz ő ebben nem is lenne komfortos. Viszont, hogyha azt nézzük, hogy aki mondjuk szeretne vele találkozni, és ilyet még nem csinált, az most egy telekomos platform alatt tud találkozni vele, ami meg megint csak egy hozzáadott érték, úgyhogy ez is egy jó move a részéről. Most, hogy mindenki elmondta, hogy mit tervezne, hogyan szeretne veletek dolgozni, így van benned valami kicsit kialakult kép, vagy hogy kiről mit gondolsz? Peti hoz egy minőségi tartalomgyártást, és ő tud egy ilyen sorozatot felépíteni, hogy amit tényleg várhatnak a... Mondjuk a Lalánál is. Valószínűleg az egy pörgős lenne, míg ez egy ilyen vlogos, hogy elmegy és ott van. Petinél, hogy ott van egy short, tehát hogy azért van egy plusz social media, ahol tud posztolni, ez még több megtekintés. Ugyanazért az árért. Ott van a Laluska, aki ezzel szemben sokkal nyersebb, sokkal máshogy áll a tartalomhoz, karakterekben gondolkodik, frissebb tartalom
tartalomgyártó, feltörekvő, van benne kockázat, hogy mi mellé teszi le a voksát a Márka. Illetve ugye ő említette, hogy grafikus, ami a kreator csapatban is egyébként egy tök jó pluszpont lehet. Egy extra tudás. És akkor itt van az ingatlan duónk a legvégén, akik meg hozhatnának egy olyan váratlanságot ebbe az egészbe, amit az unortodox megközelítése egy üzenet átadásának. Igen. Viszont a nap végén az a célotok, hogy minél több ember használja az appot és vegyen részt a programokon. Szerinted ki az, aki több embert tudna megmozgatni? Szeretném nektek megköszönni azt a rengeteg energiát, amit beletettetek az elmúlt 2 meetingbe. Szerintem ez a feladatsor, ez abszolút alkalmas volt arra, hogy megmutassátok magatokat, illetve hogy hogyan képzeljétek el ti ezt a kollaborációt a Telekommal. Gábor és Judit, szívem csücskei, teljes őszinteséggel. Eszméletlen, hogy milyen profin tudjátok abszolválni a Z-generáció hihetetlen gyors fogyasztását, és mennyire zseniálisan sok energiát tesztek abba, hogy ennyire up-to-date-ek tudjatok maradni. Volt egy-két pont, ahol kérdőjelek ugrottak fel előttünk. Picit néha azt érezzük, hogy még mindig ingatlan fókuszúbb a csatornátok, és próbáljuk ezt valahogy összeegyeztetni a Telekom Spotsnak az üzenetével, de ennek ellenére az biztos, hogy rengeteg potenciált látunk bennetek. Laluska, nálad is igazából láttunk egy ilyen kis hullámvonalat. Éreztük, hogy egy kicsit nem biztos, hogy az jött ki belőled, amit szerettél volna, vagy hogy teljesen olyan volt a tartalom, ami úgy 100%-ra elégedett vagy vele, viszont láttunk benned valamit, ami miatt azt éreztük, hogy neked még itt kell lenned, illetve szerintem tök jó volt, hogy még kiderült ez a grafikus vonulat nálad, mert ez is egy ilyen tök jó színes foltja volt még a tudástárunknak, amit rólad megkaptunk. Péterem, halálosan profi minden, amit csinálsz. Külön szeretném kiemelni az, hogy nem feltétlenül kiszolgálni akartad a briefet, hanem hozzátenni a saját gondolataidat és a saját ötleteidet. Ez egy nagyon bátor húzás, és ezt abszolút tartsd meg, mert szerintem ez egy sikeres tartalomgyártónak elengedhetetlen. Ezek mellett kétségtelen, hogy fel kell készülnöd, hogy a jövőben kicsit jobban kell majd feszegetned a határaidat. Ott lesznek majd azok a kihívások, amikre talán még egyelőre nem számítasz, de amúgy szerintem ez egy fantasztikus új út kezdete. Köszönöm szépen. És itt értünk el igazából az útnak a végéhez, a kollabor kapcsán. Ügynökségi oldalról, jó magam és tartalomgyártó oldalról a srácok folyamatosan inputoltak, de most a végső döntést Enikő fogja meghozni. Gábor és Judit és Gábor, tényleg példaértékű, amit csináltok, viszont nekem a márka képviselőjeként elképesztő fontos nekem az, hogy szem előtt tartsam a Telekom Sportsnak a céljait, célcsoportját, és emiatt most sajnos úgy döntöttünk, hogy nem fogunk veletek együttműködni a tavaszi időszakba, de megjegyezzük a neveiteket. Köszönjük szépen. És nagyon szépen köszönjük tényleg. Mi is köszönjük Mi is köszönjük szépen. Sziasztok! Köszönjük! Szia, Peti! Peti és Laluska. Peti, veled kezdenék. Márkaként nekünk ez egy nagyon nagy biztonságot tud nyújtani, az, hogy te folyamatosan hétről hétre tudod ugyanazt a minőségi tartalmat hozni. Viszont ami nekünk kérdőjel volt, hogy mennyire tudod bevonni a követőidet, mennyire tudsz velük kapcsolatot teremteni, mennyire tudod őket aktivizálni, ami nekünk ugye nagyon fontos így a Telekom Sports együttműködés kapcsán. Laluska, te egy fiatal, feltörekvő, friss személyiség vagy, viszont az előző meetingen kicsit hibáztál, és emiatt csalódtunk is benned, mert tényleg többet vártunk volna. Márkaként nekünk ez nagy kockázatot tud jelenteni, hogy nem biztos, hogy minden hétre tudnád ugyanazt a minőségi tartalmat hozni. Viszont mi egy olyan márka vagyunk, akik bevállalósak, és szeretjük a fiatalok kezébe adni az irányítást, és ugye nekem azt a szempontot is figyelembe kellett venni, hogy kivel tudok mondjuk a saját tartalomgyártó csapatunkban együtt dolgozni, és aki az 1 millió forint értékű együttműködést nyerte, és a tavaszi időszakban a Telekom Sports kampányon tud velünk együtt dolgozni, és esélyes arra, hogy a Craft Agency tartalomgyártó csapatunkba felvételt nyerhessen, az nem más, mint Laluska. Gratulálunk! Jézusom! Köszönöm szépen! Nagyon ügyes vagy, nagyon ügyes vagy.
Gratulálunk, nagyon ügyes vagy. Nagyon izzadtak az összia. Kicsit izzadtak. Gratulálok. Jövő hét vasárnap új márka és 6 új kreátor érkezik a Kollaborba. Márka, akinek ma segíteni fogunk, az nem más, mint az Instax. Menj, válasszatok! Kinek, melyik a szimpi? Én ettől többet vártam egy picit. Az első videó katasztrofális volt, Igen. és onnan így mentünk felfelé. De basszus, vicces volt, nem? Hiba ugrált az agyam, hogy jaj, nem, reklám. Ez egy vlog, reklám. Jaj, most mi? Ő a barátnőm? Ez egy reklám. Ez a Márka hangja volt, nem? 10/10. Ugye? Komolyan? Create 26, prémium coworking irodák és startup környezet a Király utca 26-ban.